Ez most egy rövid, de annál lényegre törőbb videó lesz, mert az utóbbi napokban nagyon sokan küldtétek nekem ezt a TikTok fiókot, miszerint az anyukát és a kislányát elrabolták és fogságban vannak, és több videóban is segítséget kérnek a követőiktől, és apró nyomokban arra utalnak, hogy elrabolták és fogva tartják őket. Ebben a videóban erről a TikTok fiókról beszélek majd, és mondom el a saját véleményem, de előtte azért a biztonság kedvéért összefoglalom, hogy miről is van szó egészen pontosan. Ha valaki esetleg abban a helyzetben van, hogy nem a TikTokon éli a szabad idejét, akkor biztosra veszem azt, hogy fogalma sincs arról, hogy miről is van, vagy lesz ma szó, és pár napja még én sem tudtam. 3 napja még én sem tudtam, de aztán elküldtétek nekem Discordon, Instán, e-mailben, rákerestem, megnéztem a videóikat, és durva. Hamarosan elmondom a véleményem, de előtte azért nagyjából összefoglalom a sztorit. Nos, itt van ez a TikTok fiók, és csak hogy mindenki megértse azt, hogy miről is van szó, menjünk szépen sorba a videókon. Kezdjük a legelső videóval, amiben én nem vettem észre semmi különlegeset, viszont a hozzászólásokban valaki azt írja, hogy viseljetek lilát akkor, hogyha szükségetek van segítségre. A soron következő videóban pedig úgy is tesznek. Egyébként itt már az is kiderül, hogy a másik ismeretlen kislány az unokahúga. Ezen kívül a már korábbi példa alapján szintén arra kérik őket, hogy most ne lilát, hanem rózsaszínt viseljetek, akkor, hogyha szükségetek van segítségre. A következő videóban ezt a kérést is teljesítik. Sárga, hogyha elraboltak, piros, hogyha veszélyben vagytok, lila, hogyha segítségre van szükségetek. Lehet ruhákkal, vagy emojikkal is üzenni. Ezen komment hatására a következő videóhoz azt írják, hogy a kedvenc színem a piros. Ami az előbb említett komment alapján azt jelenti, hogy veszélyben vannak, ráadásul a kislányon is megjelenik a piros ruha, az anyuka pedig egy piros almát tart a kezében. Viselj kéket a következő videóban, vagy írj egy kék szívet, hogyha bajban vagy. A soron következő videóban persze szintén megjelenik a kék szín, mind az anyukán és mind a kislányom. És ez így megy tovább és tovább, rakj 3 smiley-t, hogyha veszélyben vagytok, a 3 emoji persze meg is jelenik, és ez tényleg így megy videóról videóra, és ez még nem minden, ugyanis a videók jobb felső sarkában apró betűvel az olvasható, hogy kényszerítettek, egy másik videóban az, hogy segítség, majd szintén egy segítség, egy soron következő videóban az, hogy kérlek, majd a következőben, hogy Amerika, Arizona állam, Phoenix. És itt még nincs vége, ugyanis indokolatlan kis képek jelennek meg a jobb felső sarokban, egy másik videóban szintén ugyanaz a kép, mint az előbb, csak egy kicsit nagyobb formában, és egy arcot ábrázol. Sokak szerint ez a kép magát az elrablót ábrázolja, és azért van rávágva a videóra ez a kis arckép, hogy a rendőrség azonosítani tudja a fickót, és kimenthessék az anyát és a lányát a fogságból. Mi több, terjeng egy kép az interneten, egy 2018-ban eltűnt kislányról. Sokak szerint, hogyha hozzáveszünk ezt a már eltelt 4 évet, akkor a jobboldali kislány, aki a már bemutatott TikTok videókban is szerepel, teljesen úgy néz ki, mint a 4 évvel korábban eltűnt Maria López. A sarokban hangszórók, majd azt, amikor a kommentelők észrevették és kérőre vonták őket, akkor a következő videóban már a hangszórók is letakarva jelentek meg. Egyesek szerint ezeken a hangszórókon szólnak hozzájuk a fogvatartóik. És hiába írják ki, hogy srácok, minden rendben van velünk, nem raboltak el, semmi para, köszönjük, hogy aggódtatok, de nincs ilyenről szó. Az emberek ugyanúgy nyomokat keresnek, mert szerintük a kislány kézjelekkel próbál segítséget kérni, sőt artikulálva, mintha azt mondaná itt, hogy help, vagyis magyarul segítség. És nem is tudom, hogy mivel soroljam a furcsaságok sorát, mondjuk a szemüveg tükörképéből egyesek szerint az látszik, hogy a szoba másik fele, amit mi látunk, az csak egy berendezett szoba, arra, hogy anya és lánya csinálja a TikTok videókat, miközben a nap többi részét a kamerán kívül a pincében töltik. Azért vannak kifestve, ennyire kifestve, ilyen túlzottan kifestve, mert így szeretnék elrejteni a sebes arcukat, mert bántalmazzák őket, stb. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy hála az égnek, de ekkora hülyeséget már rég hallottam. És én egyébként megértem, hogy sokan mindezt, amit az előbb itt előadtam, ezt sokan elhiszik. Mert ezeket a videókat megnézve tényleg van egy ilyen nyomasztó hangulata az egésznek. Tényleg olyan, mintha ezek a videók erőltetve lennének,
viszont nem külső nyomásra vannak erőltetve, hanem szerintem úgy alapból ilyen az ő stílusuk. A legjobban talán a műszó illik ezekre a videókra, tényleg van egy ilyen nyomasztó hangulata az egésznek, a kamu mosolyok, a túl sok csili-vili ruha, mindenkit sminkeljünk ki amennyire csak lehet, és biztos felmerül bennetek az, hogy hát ha ilyen okos vagy, akkor miért is nem igaz? Hát azért, mert az eredeti TikTok videóikon nincs semmiféle help, nincs semmiféle kis arckép, se az, hogy Arizona Phoenix, semmi ilyesmi. Ez csak egy másik fake profil csinálja, letölti az eredeti videókat, és szerkesztve feltölti úgy, mintha az lenne az eredeti. És nem csodálkozom, hogy ezt mindenki bekajálja, mert egyszerűen, és nem viccelek, kb. 5 percbe telt, mire megtaláltam az eredeti TikTok profilt, mert olyan sok kamu profil van, szintén nagy követő és nagy like számmal, hogy szinte lehetetlen a sok kamu mellett megtalálni az eredeti profilukat. Ráadásul, hogyha rájuk keresünk, akkor a kereső nem az eredeti profilukat dobja ki elsőnek, hanem a kamu oldalakat sorakoztatja fel. Mindent elmond, hogy nem a TikTok keresőben, hanem egy másik weboldalon találtam meg az eredeti TikTok profiluk linkjét, ami az alábbi. 2 millió követő, több mint 30 millió like, ebből a profilból kell kiindulni. Sőt, van egy YouTube csatornájuk is, ahol fodrászhoz járnak, kirándulnak, vásárolnak, a kislánynak barátai is vannak, fellépésekre jár, tanul, és a többi, és a többi. Hát persze, hogy nem reagálnak azokra a kommentekre az élőadásokban, hogy figyelj már, tényleg elraboltak titeket? Hisz már gondolom a könyvükön jön ki ez a kérdés, hisz minden mellett van egy normális életük. És hiába mondják azt ők a videóikban, hogy minden rendben, akkor se hiszi el ezt nekik senki. Mert biztos, hogy a fogvatartóik kérik őket arra, hogy azt mondják, hogy minden rendben van. Megnyugtatok mindenkit, ők nem kérnek segítséget senkitől egy videójukban sem. A kislány itt nem a segélykérő kézmozdulatot mutatja, csak ki lett vágva egy képkocka, ahol épp pont úgy tartja a kezét, mint hogyha azt mutatná, de nem azt mutatja. Csak egy zenére mutogat. Itt sem azt mondja, vagyis itt sem azt artikulálja, hogy help, ezt már szintén csak mi látjuk bele. Nem csak egy szobából videóznak, hanem sok másik szobából is, mondjuk a konyhából, a nappaliból. A Kamu Story ezen része is manipulálva lett, és csak azok a videók lettek csak feltöltve, amelyek csak ebben a szobában készültek. A hangszóró. Hát persze, hogy eltűnt. Persze, hogy letakarták a sorokban lévő hangszórókat, mert egyrészt átrendezték a szobát, több díszítő elemmel is feldobták a hátteret, másrészt gondolom nem akarták azt, hogy minden videójuk alatt ott legyen az a kommentekben, hogy most is beszél hozzátok a fogvatartótok. És hogyha mindez nem lenne elég, csak gondoljátok át kérlek épp ésszel. Miért adnának nekik telefont, internet hozzáféréssel, miért engednék őket vásárolni, kirándulni, barátkozni, hogyha a foglyó vannak ejtve? Egy telefont adnak a kezükbe, hogy tessék, itt van egy telefon, internettel kér segítséget, hogyha akarsz. Ez teljesen nem állja meg a helyét, még csak logikai alapon sem. És mielőtt bárki azt mondja majd, mert biztos, hogy lesz ilyen is, mielőtt bárki azt mondja majd a videó után, hogy őket igenis elrabolták, akkor csak arra kérem ezeket az embereket, hogy nézzenek szét ezen az eredeti TikTok oldalon, vagy mondjuk akár ezen a YouTube csatornán. Garantálom, hogy semmilyen segítségkérő üzenetet, hashtaget és semmilyen félreérthető üzenetet nem fognak találni. Amit viszont fognak, és amire inkább én is felhívom a figyelmet, azok a furcsa hozzászólások. És jól figyeljétek meg ezeknél a hozzászólásoknál a dátumot. Ezt a videót 2021. szeptember 16-án töltötték fel, érkezett ez alá a videó alá egy komment, miszerint viselj zöldet a következő videóban, hogyha segítségre van szükséged. És felhívnám a figyelmet a dátumra. 2022. április 15. 22. április 15. Jóval azután, miután a következő videó felkerült. Hát persze, hogy zöldet fognak viselni a következő videóban, hisz azon már úgysem lehet változtatni, mert az már fél évvel korábban megtörtént. Magyarul úgy írta oda ez a felhasználó azt, hogy viselj zöldet, hogy tudta, hogy a következő videóban, ami még múlt éve lett feltöltve, tudta azt, hogy mit fognak viselni. Olyan, mintha jósnak neveznénk magunkat csak azért, mert elmondtuk azt, hogy mi történt a múltban. Ezekre a kommentekre, vagyis leginkább a dátumokra mindig nagyon jól figyeljetek oda, mert mit van a kutya elásva.
Én a magam részéről ennyit szerettem volna elmondani ebben a videóban, csak mert tényleg nagyon sokan kértétek, sőt kaptam egy olyan e-mailt is, amiben valaki azt írta, hogy menjek és segítsek. Én. Menjek be a rendőrségre, tegyek feljelentést, miszerint elrabolták őket. Mert biztos, hogy a magyar rendőrség segíteni fog egy amerikai eseten. Szóval ezért is készült el ez a videó, hogy mindenki nyugodjon meg, anya és lánya él és virul, és ezt nem én mondom, hanem ők a videóikban. És tény, hogy nagyon erőltetett TikTok videókat csinálnak, már egyes videóik már néha önmagában felkavaróak, de emiatt még nem kell rájuk hívni a rendőrséget, és valamelyik videójuk alatt még azt is olvastam, hogy nyugodtan vásárolt a család, majd egy rajongójuk odament hozzájuk, rajongójuk, és megkérdezte tőlük ez a rajongó, hogy na mi van? Kiszabadultatok már a fogságból? Szerintem nem lehet ezt egy idő után nyugodtan kezelni, és ezért sem válaszolnak az ilyen hülyeségekre és az ilyen kommentekre, mert remélik azt, hogy az internet előbb vagy utóbb elfelejti, és előbb vagy utóbb mindenki abba hagyja. Szerintem azzal tudnánk a legjobban segíteni és hozzájárulni az anya és lánya boldogságához, sőt az egész család boldogságához, hogyha abba hagynánk az ilyen kommentek írását és a képzeletbeli lufi felfújását. Remélem, hogy érthető volt mindaz, amit elmondtam és amit át szerettem volna adni. A másik oldalról nézve szerintem meg tök megnyugtató, hogy ennyire odafigyelünk a másikra és ennyire segíteni akarunk rajtuk, bárcsak az élet más területén is ennyire összetartóak lennénk. Köszönöm szépen a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és nem baj az, hogyha nyitott szemmel jártok, félét is ne essék ez. Ez egy jó dolog. Csak tudjatok különbséget tenni, és ez így tökéletes végszónak, tudjatok különbséget tenni hülyeség és valóság között. A következő videóban találkozunk. Addig is sziasztok!